Total Car erőmérő következő autója, ez a Mercedes CLA, ami azért is kedves nekünk, mert ugye a CLA-kat Kecskeméten csinálják, ez pedig egy AMG változat. Ez egy különleges autó, nem csak azért, mert ugye AMG, hanem ez az a motor, ami nem csak, hogy több ízben, azt hiszem 2 évben is elnyerte az év motorja díjat, hanem máig még tovább emelt teljesítménnyel a legnagyobb liter teljesítményű turbomotor, ami széria Euro 5-ös környezetvédelmi besorolásban van. Ez a motor valójában M133-as kódú, a régi M270-es átdolgozott változata, és itt ez az átdolgozást, ezt 2 vonallal aláhúznám, mert ez valójában annyira átdolgozott, mint nem is az a motor lenne, mert például a hengertömb is más anyagból készül, ugyanúgy alumínium, de speciális ötvözőkkel látják el, amiben a legérdekesebb az, hogy egy olyan ötvözőt is beletesznek a hengertömbbe, aminek semmi más funkciója nincs, csak hogy a hővezetése jobb legyen a hengertömbnek. Ugye nem véletlenül, ugyanis ez az autó 2 literes lökettérfogató és 381 lóerő. Ezt az újabb modelleknél még 400 lóerő fölé emelték, és tényleg egy olyan határon van, amit már itt termikusan elég nehéz kezelni, mert ugye a nagy teljesítmény nagy hőt termel. És még pluszba elmondhatjuk azt, hogy ahogy a legtöbb ilyen benzines turbó Mercedesnél, azt mondja az urban legend, hogy több is a teljesítménye, mint amit papíron megadnak. Ezt mi nem fenntartásokkal kezeljük, nem hisszük el, viszont most itt az alkalom, hogy megmérjük. Tehát megnézzük, hogy a 2 literes turbofeltöltött 381 lóerős motor papíron 381 lóerős, és itt a mérőpadon pedig mennyi lesz. Többedik Mercedesem, ezelőtt már volt 2 más Mercedesem, C-osztályok, úgyhogy kvázi most már egy ilyen márkahűség is kialakult bennem. Nekem méretileg körülbelül ez az autó, amire szükségem van. C-osztályok után ki akartam próbálni, hogy milyen ez a Kecskeméten gyártott autó. Nagyon tetszett ez az AMG kivitel, hogy iszonyatosan nagy teljesítménye van. Amikor ezt az autót legyártották, akkor ez volt olyan tekintetben az autógyártás csúcsa, hogy ez a legnagyobb liter teljesítményű autó. Én úgy tudom, hogy ennek az alaktényezője is egy ilyen rekordközeli forma. És beváltotta a reményeket amúgy? Én meg vagyok vele elégedve, teljesítmény tekintetében tényleg semmi kívánni valót nem hagy maga után. Ennek ugye többfajta üzemmódja van, alapvetően ezt az ember komfortüzemmódban használja, akkor nagyon kulturáltan el lehet vele közlekedni, tehát tényleg a hangja se lesz feltűnő az autónak, és tényleg nem pörgeti túl a motort, szépen alacsony fordulaton megtörténnek a váltások. Viszont ha az embernek éppen a hangulata van, olyan kedve van, vagy éppen csak egy olyan helyzetbe keveredik, hogy azt mondja, hogy na most akkor kicsit tegyük oda magunkat, akkor szépen át lehet kapcsolni a Sport vagy Sport Plus fokozatba, és akkor onnantól kezdve kijön belőle az igazi állat, és akkor ott aztán lehet szaggatni az aszfaltot. De mit gondolsz a teljesítményről? Meg lesz a 381 lóerő? Ezzel az autóval én jellemzően rövid távokat megyek, alapvetően városi üzemmódban használom, úgyhogy lehet, hogy egy kicsit el van lustulva az autó. Nekem emiatt van egy kis félelmem, hogy nem lesz meg ez a papírforma, de az alapvetően, mivel azért egy relatíve keveset futott autó, én azt gondolom, hogy hozni kéne a hivatalos teljesítményét. Jó, én azt mondom, hogy meg lesz a 380 lóerő, de ez egy elég nehéz kérdés ilyen 400 lóerő körüli motornál, mert ha hiányzik 20, ki az, aki észreveszi, hogy tényleg most 350 csak, nem 380, de én azt mondom, hogy meg lesz, és meglátjuk. Én drukkolok az autómnak. Csalódottak vagyunk, mert általában az AMG-k tudni szokták, ő egy kicsit alul marad a teljesítményében, 368 lóerő 381 helyett, de hogyha elvonatkoztatunk kicsit az adatoktól, a görbék viszont nagyon klasszak, főleg kiemelném a nyomaték görbét, mennyire szépen végig 400 Newton fölött van, rögtön itt, ahogy megkapja a terhelést, és végig föl. Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag bárhol odalépünk neki, nyomatékosan megy az autó.
A teljesítménygörbe is nagyon szépen, ahol már rendesen betölt a turbó, illetve megkapta a terhelést, onnan, mintha vonalzóval húzták volna. Ez a tipikus elektronikusan szabályozott görbék. Tehát a nyomatékgörbe sem lenne ilyen szép, ha egyszerűen nem lenne elektronikusan levágva. Erre szoktuk azt mondani, hogy ezek az autók kiáltanak a chip tuning után, mert nagyon szép plusz teljesítményeket és nyomatékot lehet hozzáhozni. De mit mond a tulajdonos? A csapataink hősiesen küzdöttek, de ez ma most így sikerült. Egy bohányival elmaradunk a papírformától. Én a magam részéről szeretném betudni ezt annak, hogy tényleg ezt most jellemzően rövidvárosi utakra használom az autót, talán elval lustulva, hogy jön a nyár, jön a jó idő, kicsit megkergetjük az autópályán, és akkor magára talál. Én azt gondolom, hogy ezzel a teljesítménnyel együtt lehet élni. Arra a használatra, amire én ezt az autót vettem, arra tökéletesen meg fog felelni, és továbbra is úgy gondolom, hogy nem lesznek olyan közlekedési szituációk, amikor lóerőhiány maradok. Valóban egy üzemanyag minőség elég fontos ezeknél az autóknál, tehát hogy 100-as benzin, és a városi üzemben pont ez a 10 pár lóerő lehet, hogy visszajön. De a görbéken látszik meg az autón is hallatszott, hogy hibája nincs. Ez ilyen. Köszönjük szépen, hogy elhoztad. Én is köszönöm szépen a lehetőséget, meg az autóm is.